bazd meg! Faszom, nem igaz, bazd meg! Valaki szedj át a nyomorékokat jegesről, geci! Jegesről? Igen, jegesről, bazd meg! És csak híjazok rájuk. Csak így az. Akkor te lőttél, te szargyerek! Dehogy lőttem ki. Kristály! Hazudik, Keresd fel a barátaidat! Hazudik, hogy Hogy jöhetem el. honnan lőttek ki egy láda? Volt. Volt a kurva anyád. Volt a kurva anyámon kívül. Írják azt, hogy 5v2. Az meg ilyen nincsen nyomorék, 3v1. noob szarok, bazd 3v1. meg, azok jönnek meg mindig csak. 3v2 volt, csak de mindegy. De még 2v2-be is nyertünk volna, akármilyen párosításban vagyunk. Bazd meg, engem kurvára felnyomottak, most sökkel gyűjtöm az egész szettem. Igazából nem pocok vagyok, és meg... Amúgy ezért mérgeződtek, már volt, megharaptam őket és így bemérgeződtek tőle. Mert én egy ilyen veszett pocok vagyok. Fújt egy pocok vagy új! Ma nézd meg, azt kérdezi, hogy pocok, bazd meg. Azért hört. Egy már kurva anyádba aradi, bazd meg anyára. Hogy szargyerek. beszélsz anyámmal? Nem igaz, bazd meg, itt van az a nyomorék noob aradi bics, bazd meg. Bekortam a kezemet. Ki ez a Votex? Megadom. Ki ez egy 3? Anyára bazd meg úgy jössz, hogy nem bírlak egy el. Anyám tyúkja. Nem igaz, bazd meg, a kurva életben nyomorék noob gyerek kihűt, bazd ki. Nyomorék szar aradi geci. A Radi? Ez egy Baszhatom hacker. miatt a profilját tudtam, bazd meg, mert még faszlapó még lő engem hátulról. No stress, no stress, Bazd meg nem nincsen már. no stress. Faszom, már adjam meg kurva profilját szettet, geci. Bazd meg lejöttek 15-ben! Nem volt érdekel. Lelőtt és megöltek! Nyomorék aradi, bazd meg, ott kempelem végesen, bazd meg. Valaki szedje már le onnan. Ja, faszom ő! Nyomorék, Geci, no, hátul bazd meg. ölnek meg. Ezért boom meg XX Pro XX Pro. Esküszöm. Jól lett meg, lőjék pofán cigány. Nem értem oda. Öljétek már meg őket, azok kis geciket. Hány szetted ment oda? Egy. Nincs. Az bazd nem meg. volt. Egy szettet veszítettem érte a szargyerek miatt, bazd Még meg. hány szetted Hol van? vannak? Hol Nem vannak tudom. ezek? Fasz nem Jegesen, bazd meg, mentek. jegesen. De nem tett a gyökérre, a Krisztára senki nem figyel, kus. Kik voltak? Te pofád lapos Attilát. Nem vannak szerintem. Bazd meg, most még nincs itt semmilyen, menj már kurva anyádba, bazd meg! Nem vannak Bazd gödörök. meg, most nincs itt a kurva anyád, basszom terve. Nézd meg, itt van alatt egy profilját kieszedte, bazd meg, megölöm, mint a szart, Ez azt egy bazd meg, három ledlök a Melyik világból. volt? Melyik volt az már? Basszomat már. Az X6... Meg a boom. Nem igaz, bazd meg, meg a kurva Boom profilját X. szettet nem lehet összeszedni a nyomorékok miatt. Mennek le, megöljük őket Marking. Va. Nem értek kurva csizmás összeszedni, bazd meg. A nyomorék De fasz, szettek, nem volt darabok 26 kiadta, ok kurva. nélkül, geci. Kajak len vannak befosok. A kurva anyádban úgy térek, bazd meg anyára. Ott van megint rám. Pusztulj már anyádban innen. Kristály pillanat! Neked Itt van van sor. csak? Egy mínusz lesz. Vigyázz! Bazd meg, nyomorék szargyerek, bazd meg. Kurva anyádat. Néha beléjük ütök, bocs, de csak ennyit tudok segíteni. De csak belém ütök, bazd. De nem Valaki fasz annál érő. nyomorék sotolt, bazd meg. Marki, göld már meg bozzag azt a sotot. Hát de nekem is tudod, és Elfut a világból, bazd meg. Egy mínusz.